what is Christian democracy? What is conservatism? Mi a kereszténydemokrácia, mi a konzervativizmus? Now, that may sound as a bit of an abstract theme. Elsőre egy elvont dolognak hangzik, especially when you are dealing with the situation that you are dealing with. főleg, hogyha olyan helyzettel kell foglalkozni, amilyenben most vagyunk. But let me give you a slightly different idea. De hadd mutassak be egy kicsit más elképzelést ezzel kapcsolatban. So, Mr. Orbán has all this self-promotion as himself as conservative hero in all of the Western world. Európában és az egész nyugati világban Orbán úr úgy reklámozza magát, mint egyfajta konzervatív hős. And everybody is buying it. És ezt mindenki beveszi. Well, not everybody. Na, nem mindenki azért. So, then the question really becomes what is happening here in Hungary. Így aztán felmerül a kérdés, hogy mi történik itt Magyarországon. It's extremely relevant for this core question, what is the future direction of conservatism and Christian democracy? És ez rendkívül releváns a konzervativizmus és a kereszténydemokrácia jövője szempontjából is. And the other way around, also for your party and for all the parties you work with, you also need to ask yourself a very simple question: what are we for? És fordítva is igaz ez, tehát önmagunk felé is fel kell tenni a saját politikai pártjaink felé a kérdést, miért vagyunk, mi a célunk. Being against is not enough. Csak az, hogy valaki ellen vagyunk, az nem elég. And maybe when Mr. Brenner here, thank you so much for your introduction and for all the work you and your staff have done. És persze ilyenkor, ahogy Brenner úr és mellesleg köszönöm is a munkáját önnek is, és a stábjának is, amivel előkészítették ezt a rendezvényt. When Mr. Brenner is the mayor of Budapest, majd amikor Budapest polgármestere lesz, and you know, Mr. Gongyosi, when he is the Prime Minister of Hungary, és Gyöngyösi úr pedig a Magyarország miniszterelnöke lesz. Now, the question becomes, if we get power, and this is more serious, if we get power, what do we do with it? Akkor föl fog merülni a kérdés, és ez már egy kicsit komolyabb téma, hogy ha miénk a hatalom, mit kezdünk vele. So you need to know what you are for. Tudnunk kell, hogy mi a célunk, mire szolgálunk. What is the general direction of travel? Mi az általános irányvonal? So we just had elections in the Netherlands. Egyébként most volt Hollandiában nemrég a választás. They produced an interesting result as usual. Megint igen érdekes eredmény született, mint általában. So now they are still trying to create a government. És próbálnak valami kormánykoalíciót összeállítani. Well, our Prime Minister is trying to become head of NATO. És a miniszterelnök pedig a NATO vezetői pozíciójára pályázik. And your Prime Minister is against that. És az új miniszterelnök meg ennek ellene van. So it's a funny situation. Úgyhogy elég érdekes helyzet ez. But it shows that if you look to the Dutch election results, de ez azért is érdekes, mert megnézzük a holland választás eredményeket. You see that a lot of parties are on the right. Látjuk, hogy sok párt van a jobb oldalon. But they have a very partial program. They don't have a real vision of where to go to. De a pártprogramjaik nagyon részlegesek, nincs egy igazi víziójuk abban a tekintetben, hogy merre tartanak. And what you get is therefore a process in which the parties actually don't know what their actual priorities are. Ennek eredményeképpen egy olyan folyamat jön létre, amikor a pártok nem is tudják, hogy mik a saját prioritásaik. And then it becomes very difficult for us to have a government. Így aztán nehéz kormányt állítani. Next week I will be in Bulgaria. Jövő héten megyek Bulgáriába. And there you had a funny situation that a new number of parties came into power 2 years ago. Ott is érdekes helyzet van, mert 2 évvel ezelőtt több új párt került be a hatalomba. They were against the corrupt system. Okay. Mindannyian korrupció ellenesek voltak, a korrupt rendszer ellen léptek fel. And then they came in parliament and they came in power. Igen, ám csak aztán bejutottak a parlamentbe és hatalomra jutottak. And then they didn't know what to do. És nem tudták, hogy mit kéne tenni.
Because they knew what they were against, but not what they were for. Mert azt tudták, hogy mi ellen vannak, csak azt nem tudták, hogy mi ért, mi mellett. I remember my Ukrainian friend. Emlékszem ukrán barátomra. Years ago. Évekkel ezelőtt. After Maidan. A Maidan után. Yeah. He is a real hero. Igazi hős, valódi hős. So he was, escaping the bullets, literally. Szó szerint a golyók elől menekült el. So they managed to get their corrupt leader gone. Sikerült kirúgniuk a korrupt vezetőjüket. And then I said, congratulations, now what will you do next? És mondtam neki, gratulálok, mi a következő lépésed? And then he said, I don't know. Mire a válasz? Nem tudom. I said, that's a problem. Szerintem ez baj. So that's why knowing what to do next and what you are for ultimately matters, even if it doesn't right now. Épp ezért fontos tudnunk azt, hogy mi a célunk, mit akarunk tenni, még akkor is, ha az adott pillanatban éppen most nem az a lényeg. But there's another strategic reason. De van egy stratégiai ok. You need to take back conservatism and Christian democracy. És a stratégiai ok és stratégiai cél az, hogy vissza kell szereznünk a kereszténydemokráciát és a konzervativizmust. But then you also need to know what that means now. De azt is tudnunk kell, ugyanakkor, hogy a mai világban ez mit jelent. So that's why I have this presentation today. Ezért is tartom ma ezt az előadást. Some of you will have seen parts of it already. Néhányan közületek már részeit látták ennek az előadásnak. Well, you can sleep through those parts, it's fine. Azt átaludhatjátok, nem baj. But I have also some extra depth on some of the points in it now. Viszont most néhány pontot mélyebben is feldolgoztam és megvilágítok. And also, there will be a Hungarian translation on screen. Valamint magyar fordításban is látom. I have not yet started the presentation, so you could also scroll back a little bit. Yeah. So let me start with Salux. So so this was the first one. Then the next. Tehát a Saluxal kezdjük. And I will now start with the presentation. Most Sorry for that. akkor az előadást, tehát most. And by the way, thank you. És egyébként köszönöm szépen. So Salux is a foundation of the European Christian political movement. Tehát az európai keresztény politikai mozgalom alapítványa a Salux. Which actually started here in Hungary. If you do the next slide. Ami egyébként itt Magyarországon indult. So we started in the world's amazing capital, big city, Lakitelek. Tehát azon az óriási nagyvárosban, Lakiteleken, Magyarországon indult el a... The MDF still existed then. We cooperated then with the MDF. Akkor még létezett az MDF, és velük együttműködésben dolgoztunk. Yes, that's how old I am. Igen, olyan öreg vagyok, na tessék, most kiderült. My youngest brother always says, you lived with the dinosaurs. A kisöcsém mindig azt mondja, hogy te még a dinoszauruszok korában éltél. I always protest. I said, no, it were the Romans. De én mindig tiltakozom, nem, a rómaiak egyéb korában. Anyway, there are people still older than me, so that's encouraging. Egyébként vannak nálam idősebb emberek, úgyhogy még mindig jó vagyok. So, you can read what it says. Itt úgy is el tudjátok olvasni. So we'll go to the next slide. Akkor utána menjünk el is a következő. So I will not repeat everything that you can read. Nem fogok most mindent elismételni. And I know now that you can actually read it, so this should work. És most már biztos vagyok benne, hogy mivel magyarban tudja, hogy el tudjátok olvasni. So we have grown since 2002. It goes up and down a little bit, but in general we very slowly go up. 2002 óta működünk, és folyamatosan nyilván megvoltak a hullámhegyek és a hullámvölgyek a munkákban, és folyamatosan emelkedőben voltunk. So, if you go to our spear points, nézzük meg a... So you can read it yourself again. Ezt most is elolvashatjátok. So these are really the spear points of the ICPM, and it starts with human dignity, emberi méltóság.
Tehát ezek az ECPM-nek a kulcspontjai, és az, amivel kezdődik, az az emberi méltóság. Now, this is a really important one. Nagyon fontos pont ez. We'll come back. Majd erre vissza is fogunk térni. So the rest is really, I think, quite obvious. If you think about a Christian Democrat, a slightly conservative European movement, well, this should be all a kind of a bit of a no-brainer. A többi pedig tulajdonképpen magától értetődőnek is mondhatnánk, ha valaki elképzelő konzervatív irányba hajló kereszténydemokrata mozgalmat, akkor nagyjából ezeket az értékeket fogja hozzátársulni. Obviously, you still need to think about the specific content of this. Now, if you want to know more of that, just go to the CPM website. You find these spear points, and also I can tell more about it later on. Természetesen, hogy valaki mélyebben is bele akar ebbe tekinteni, az ECPM honlapján meg tudja tenni, illetve én magam is szívesen válaszolok kérdésekre a későbbiekben. So if we go to what the Salux, well, you can read that as well. Akkor íme a Saldux, ennek is el tudjátok olvasni az ismertetőjét. So what I don't do is tell you what you can read. Ezért nem akarom elmondani, mert úgyis látjátok és olvassátok. So if I move on, hogyha innen tovább lépünk. So in that sense, we're also very happy to be here with Europe is our future. Nagyon boldogok vagyunk, hogy a Európa jövőnkkel is együtt tudunk dolgozni. Because this is actually what we do. We cooperate with think tanks, Christian conservative think tanks all over Europe. Egyébként lényegében ez az, amit teszünk, tehát Európa különböző pontjain együttműködünk konzervatív agytröztökkel. Well, be honest, we lost some members since the last time I was here. Őszintén azt is el kell mondanom, hogy a legutóbbi ide látogatásom óta néhány tagot elvesztettünk. They are here from Hungary. Itt vannak Magyarországról. They were not so happy with certain decision of the CPM, so they left us. Nem voltak elégedettek az ECPM bizonyos döntéseivel, és kiléptek tőlük. So now I'm here. Úgyhogy most itt vagyok. No, not really. Nem igazán nagy veszteség. The idea behind it really was to more seriously to keep the conversation going. A lényeg az volt, a gondolatunk az volt, hogy a beszélgetést, a dialógust fenn kell tartani. So for many years we tried to simply keep in touch with people. Try to keep a line of communication open. Sokáig az volt a gondolatmenetünk, hogy tartsuk meg a kommunikációt bizonyos emberekkel, tartsuk fenn az állandó párbeszédet. Because reality is never black and white. Mert a valóság soha nem fekete-fehér. You need to deal with reality in politics. A politikában a valósággal kell foglalkozni, a valós helyzettel. But we also concluded that apparently the latest decisions with these Chinese police show that apparently the connection is no longer really purposeful. Ugyanakkor azt is be kellett látnunk, hogy most amit megvilágít ez a kínai rendőrjárőrözés téma is, hogy egyszerűen valamikor nincs értelme már valakivel folyamatosan fenntartani a kapcsolatot, mert annyira más. Which is a pity. Sajnáljuk ezt egyébként. But we move on. De tovább lépünk. Because we want to have a positive program, as you can see. Mert pozitív programot akarunk, amit majd látjátok is. So if we go to the next slide. Nézzük a következő Now, diát. this is a bit obvious. What does a think tank do? Well, this. Tulajdonképpen elég kézenfekvő a dolog, mit tesz egy agytröszt, mivel foglalkozik ezzel. So, I will also tell you already that there's a free publication for all of you, most of you I think. It's you're a bit more than I had publications in stock, but maybe some of you are together coming here and take then one, but I left some of our publications for free for you there, also some of our leaflets and so on, it's all on that table. Itt akkor annyit hadd jegyezzek meg, hogy egyébként vannak kiadványaink itt, amit szabadon el lehet vinni. Egy kicsit többen vagytok, mint ahány kiadványunk van, de megoszthatjátok egymással, vagy ki, hogy látja, és vigyetek belőle. Go to the next slide. Well, this is, our core identity. Ez az alapidentitásunk, amit itt most láttok.
So these four streams, you can also see it there, you know, Christian politics, future of the EU, economy and geopolitics, life and ethics. Ugyanezt a 4 dolgot, 4 kulcspontot láthatjátok a dián, mint amit ott a poszteren is. Tehát keresztény politika, az Európai Unió jövője, gazdaság és geopolitika, illetve élet és morál. So if you look to some of our publications, well, this is just an example. You know, you can see this is a bit about, this is the one publication I brought with me. It's also the main topic for today. We also do a lot of the international work, which is a very different and perhaps even more interesting topic for the next time. You know, our little adventures in Iraq and Syria and so on, looking some ISIS in the eyes and so on. Not kidding, this is actually true. And also our ideas on economy and the future of Europe on that one. Itt láthatjátok néhány kiadványunkat. A bal oldalon a legelső az, aminek a témájára épül ez a mostani előadás is, tehát legfőképpen ezzel foglalkozunk. De figyelmetekbe ajánlom a másik kettőt is, a középen, az különösen, hiszen Irakban és Szíriában lévő kutatásaink, illetve misszióink során szerzett tapasztalatokról beszél, úgyhogy elég izgalmas időszak volt ez akkor nekünk, illetve a harmadikat is ajánlom figyelmetekbe. And by the way, today is Women's Day. Egyébként pedig ugye ma nőnap van. These are the bravest women on earth. These are the bravest women on earth. Hol találhatjuk meg a legbátrabb nőket? I met them in Syria, so I can just say that. Ott találkoztam a legbátrabb nőkkel életemben, ezt itt hadd szögezzem le. Anyway, we need to move forward. Lépjünk tovább. So this is a little bit of our work. This is actually also in Hungary. Ez is magyarországi kép, amit itt láttam. A bit of this, you know, attempt for conversation, exchange. Itt próbálkoztunk egyfajta dialógust fenntartani, ötleteket cseréltünk. So, and this is our picture from one of our general members' assemblies. This is another thing that we organized in the European Parliament. It is giving an idea of our events. A felső részen a közgyűlésünk tagjai, láthatjátok egy képen, ez pedig egy Európai Uniós rendezvény, amit alul látok. Usually we have more people coming. Általában többen vannak, mint ezen a képen. So then the question is here. Fölmerül akkor tehát a kérdés. What is the future of Christian democracy, conservatism in Europe? Tehát mi a kereszténydemokrácia és a konzervativizmus jövője Európában? Now I will focus first on this idea of traditionalism. Először a tradicionalizmus fogalmával fogok foglalkozni. So, what is it? Mi az? And what is the future of Christian democracy? És mi a kereszténydemokrácia? And for all clarity, when I speak about Christian democracy, I also refer to conservatism and vice versa, because in reality these two ideas overlap practically. Mellesleg azt hadd jegyezzem meg, hogy amikor kereszténydemokráciáról és konzervativizmusról beszélek, akkor tulajdonképpen ugyanarról a dologról beszélek, hiszen nagyon nagy az átfedés, gyakorlatilag teljes az átfedés a kettő között. So we go to the next slide. Nézzük a következő diát. So and these are two different questions. Ugye itt viszont már két külön kérdés van. And you see that, so I read one of these little propaganda things the European conservative. Nemrég olvastam egy ilyen propaganda anyagot, hogy európai konzervativizmus. I believe it's paid by the taxpayer from Hungary. Ha jól sejtem, a magyarországi adófizetők pénzéből készült. And it was very interesting because this writer is a Spanish guy, he railed against modernity and he was completely like tradition. Egy spanyol ember írta, aki hát egyfajta szózatot intézett a modernizmus ellen és
a tradicionalizmus és a konzervativizmus mellett. So, what is it? Is it this? Tehát akkor ez lenne az? Ez lenne a tradicionalizmus? Partly yes. Partly yes, I think so. But then some interesting questions need to be raised. Részben igen, valóban, szerintem is, csak ugye akkor bizonyos kérdéseket meg kell válaszolni. Because if I look to this as a Dutch Calvinist, right? Például én is mondjuk, mint holland kálvinista, ezt látom. Well, that's not my past, I can tell you that. Mondhatom, hogy az nem azért múltam, az biztos. So there is also a philosophy, perennialism, traditionalism as philosophy. Well, almost nobody heard about it, I understand, so I'll leave it there. Nyilván létezik ez a filozófiai koncepció is, hogy a tradicionalizmus, mint filozófia, és ennek a neve perennializmus, szinte senki nem hallott róla, úgyhogy így ebben a formában, úgyhogy ezt most itt félre is teszem. Or is it simply maintaining our traditions, or what? Vagy csak pusztán arról van szó, hogy fenntartjuk a tradícióinkat, a mieinket, a mi csodáinkat. So we will go next. Now here's the first problem, I already referred to it. If you talk about traditionalism as a concept, the first problem you will immediately bump into is the reality of diversity of Christianity, and this is just a little small part of it. És rögtön látjátok is, hogy mire gondolok, tehát abban a pillanatban az ember a tradicionalizmus, mint fogalmat, mint koncepciót kezdi el tárgyalni, akkor rögtön a különböző tradíciók merülnek föl, csak a kereszténységen belül is, amit itt láttok, az is már sokszínű dolog. I can assure you that some of the churches in the Netherlands that are black Pentecostal churches, that is slightly different from this. Például, csak annyit hadd mondjak, hogy például a Hollandiában a fekete pünkösdista egyház egész másképp néz ki, mint ez itt. Annyit garantálok. And one of our members of parliament in the Dutch parliament is from such a black Pentecostal church. És egyébként a holland parlament egyik tagja az a fekete pünkösdista egyház képviselője is ennek. So there you go. Na, ezt erre várjatok gondolni. So I need to tell him, I'm sorry, you cannot be Christian Democrat anymore because, well, you have to choose somewhere between this. Mondjam akkor neki azt, hogy hát most te nem lehetsz kereszténydemokrata, mert ebből a háromból kell valamelyiket kiválasztani ahhoz, hogy kereszténydemokratának mondjad magad. But I don't want to lose another member of parliament. Viszont nem akarom elveszteni a parlamenti tagok támogatását. So you can see this is already a big challenge. Tehát láthatjátok, hogy itt egy komoly kihívással kerül szembe az ember. And I didn't even talk about Syriac Orthodox and Ethiopian Orthodox and so on. És So, akkor you know. a szíriai meg az etióp ortodox egyház tagjairól egy szó se szóltam. So there you go. Tehát így néz ki. So then there's one, this you have already seen, but then there's the other challenge of time. Ugyanakkor ott van az idő kihívása is. If you look to this kind of traditionalism concept in the Netherlands, Például valaki Hollandiában megnézi ezt a tradicionalizmus koncepciót. Mr. Wilders, úr, he wants to go back to the 1950s. ő az 950-es évekbe akar visszamenni. He wants all of Europe to go back to the 1950s. Azt akarja, hogy egész Európa menjen vissza 1950-es évekbe. I have a question for you. Van hozzá egy kérdésem. Do you want to go back to your 1950s? Just a question. Ezt hozzátok intézem. Ti a saját 1950-es éveitekbe szívesen visszamennétek? No. Nem. Oh, that's a problem. We're almost there. Roland says we're almost Yeah, with the Chinese police. Yeah, on the way, so Yeah. at least we had an evolution. Yeah. So that's a bit of a problem. Úgyhogy ez egy probléma, akárhogy nézzük. So traditionalism is a problem as a concept because, well, I do want to go back to the 1950s, 19th century, medieval times, Roman times, Stonehenge times. Mert ugye el kellene dönteni, hogy a tradicionalizmus jogcímén meddig akarunk visszamenni az időben, melyik múltra akarunk támaszkodni, az ókorra, vagy a római időszakra, vagy akár a Stonehenge idejére. So next one. And then there's a little problem
that the current economy is a global economy. És akkor még ott van még egy másik probléma, hogy a jelenlegi gazdaság az egy globális gazdaság. As we all have a phone, as we look to this little laptop and to that laptop and the fact that I'm speaking through this, well, basically there you are. Az elektronikának köszönhetően folyamatosan kapcsolatban vagyunk egymással, ezzel a laptopon keresztül erre bárki rácsatlakozhatna a telefonján, ha akarna, vagy a mikrofon, bármi. There you are, we can change that. Ezzel nem tudunk változtatni, ez már így van. So, that's that. Ezzel együtt kell élni. And then the next. So here's the point. These are, what I just referred to were the economic and technological current realities. Ugye beszéltünk a gazdasági és a technológiai valóságról. What you see here in these pictures are the current cultural realities. Ezeken a képeken pedig látjuk a jelenlegi kulturális valóságot. Now we may not be happy with every one of them. Lehet, hogy nem mindegyik tetszik nekünk, But we can no longer deny them that they exist. de a létezésüket letagadni nem lehet. And it seems to me that if you look to the bigger, kind of conservative Europe, Ugye, hogyha valaki megpróbálja megnézni a nagyobb volumenű konzervatív Európát, and the people who jump on the Orban boat, és mondjuk fölugrik az Orbán hajóra, they basically have a problem with this. nekik ezekkel problémájuk van. But that's a problem. És az maga probléma, hogy ezzel problémájuk van. Because, again, just as with the economy and the technology, you cannot erase this. Hiszen ugyanúgy, ahogy se a gazdasági valóságot és a technológiai valóságot nem lehet figyelmen kívül hagyni, ezt sem lehet eltörölni. You can also not deny another reality that is in this. És nem tudjuk letagadni azt a valóságot sem, ami ebbe beletartozik. Even if you have a country in which there are almost no Chinese. Oh no, that's Még ha lenne egy olyan ország, ahol szinte nincsenek kínaiak, az olyan nem. Anyway, if you have a more mono-ethnic country, Tehát mondjuk tegyük fel, hogy létezik egy monoetnikailag homogén ország, then still you cannot deny the global cultural realities. Az nem jelenti azt, hogy a globális multikulturális világot le lehetne tagadni. Our economic reality is global, therefore also in a way, not in every way, but in a way, our cultural reality is global. Tehát a gazdasági valóság globális, és ezáltal bizonyos formában a kulturális globalizmus is valóság. What happens in Syria comes down in Hungary and then in Germany. Ami Szíriában történik, annak hatása van Magyarországon, és utána Németországon is. I don't need to explain you that anymore. Gondolom, Right? ezt nem kell tovább magyarázni, hogy értem ezt. So, and this is in many ways, you see that in many different ways. Számos módon megjelenik ez a globális valóság. Moreover, we have this global social media, we have global media. We cannot kind of disconnect from that. És ráadásul még ott van a globális közösségi média, és maga a globális hagyományos média is. Ezekről nem tudunk lekapcsolódni. So, and something else. És még egy dolog. We also should not go back to the 1950s in a way with regard to the equality of man and woman. Nem szabad a férfinő egyenlőség tekintetében visszamenni, próbálni az 1950-es években. This is, I think, a kind of non-negotiable. Szerintem ez egy fix dolog, amiről nem is lehet tárgyalni. So, we need to rethink all that. Ezt egyszerűen újra kell gondolni, át kell gondolni. So, and then the deeper questions comes here. I already asked this, right? És akkor jönnek a mélyebb kérdések, már részben föltettük ezt. So I will go a bit quicker now. Úgyhogy most egy kicsit gyorsabban fogok haladni. So most people associate Christian conservatism and democracy, Christian democracy and conservatism with this picture and not with that guy. Ugye a legtöbb ember a jobboldali képet társítja a kereszténydemokráciához és a konzervativizmushoz, nem pedig a baloldali képen lévő embert.
We associate it with countryside, not with the city. Általában a vidékre asszociáljuk, ha ezt halljuk, és nem pedig a nagyvárosra. But that's a problem, De ez gond, because most people live in cities and they look more like the biker guy than these farmers. mert az emberiség többsége már városokban él, és jobban hasonlítanak arra a biciklis csávóra, mint a földvidésekre. And by the way, these farmers now have very big tractors, as we all know now. És azt is tudjuk, hogy nagy traktorjaik is vannak egyébként a farmereknek, ezt tegyük hozzá. We already knew that in the Netherlands 2 years ago, Mi már ezt megtanultuk Hollandiában 2 évvel ezelőtt is. because everything happens first in the Netherlands, Mert minden először Hollandiában történik, and then in the rest of Europe. és utána Európa többi részében is vegyű rész is. So yes, farmers have big tractors. Szóval a farmereknek jó nagy traktorjaik vannak, ez a lényeg. So, but here's the question, not about the farmers. Akkor a következő kérdés, ami már nem a gazdákra vonatkozik. What is it? Past or future? Mi itt a lényeg? A jövő vagy a múlt? Again, you know, past or future. Tehát múlt vagy jövő? But I understand this. I understand this because there is a different other, and now I'm going slightly deeper, because there is another problem. Nagyon érthető ez a kérdés, és most egy kicsit mélyebben is belemegyünk, mert egy másik problémát is fölvet. And that is this. Következő. And I understand that. A vágyakozás múlt után. És én ezt megértem. I fully understand that. Teljes mértékig megértem. It's not possible, but I understand. Tudom, hogy lehetetlen oda-vissza vágyakozni, de értem a vágyakozást. Because I will be very clear, progressivism has destroyed a lot. És hogy miért értem meg? Azért, mert a progresszivizmus nagyon sok mindent tönkretett. And in that sense, and Mr. Orbán knew that very well, in that sense he had a hook to grab people on. És emiatt a tudat miatt volt Orbán úrnak módszere arra, hogy belekapaszkodjon az emberekbe és magához húzza őket. So this problem, nostalgia. Ez a probléma nem más, mint a nosztalgia. Now, this is of all ages. Ez minden korra jellemző egyébként. You go digging in Roman stuff. Kicsit belássa az ember magát a római kori dolgokba. And they will write, and their writings will tell you that 100 years ago it was better. És miről írnak a rómaiak, hogy 100 évvel ezelőtt mennyivel jobb volt. So this is a normal human experience. Tehát ez egy normális emberi tapasztalat. But now it got a little bit more problematic. Viszont mostanra ez egy kicsit problémásabb lett. Because of the fact that in that sense progressivism really challenged that what has been the reality for always. Mégpedig az, hogy a progresszivizmus egyfajta kihívást jelent annak, ami a valóság. And it is obvious that there is a backlash to that. És nyilván erre egy ellenhatás is érkezik. But nostalgia is not the way forward. De az ne a nosztalgia legyen, nem a nosztalgia visz előre. Because we can't go back. Mert visszamenni nem lehet a múltban. I've seen very close up a real life attempt to do that. Én láttam közelről, amikor valaki megpróbálta ezt. It was called Brexit. Úgy hívják ezt a jelenséget, hogy Brexit, tehát a Nagy-Britannia kilépése az EU-ból. So I was part of these debates. I was in the UK having these debates with people. We had an evening at one point, of a big evening like in Cambridge with like 200 people. Én annak idején, amikor ez történt, nagyon aktívan részt vettem az angliai diskurzusban, politikai diskurzusban. Volt olyan, hogy 200 fős rendezvényeken vitattuk meg a Brexit kérdését. And it was also after that, it was extremely clear. Basically, the people said, look, we just want to go back as it was. És a tanulság az volt, hogy az emberek egyszerűen vissza akartak menni ahhoz, a dologhoz, ahogy korábban volt. I understand that, but they also figured out it's not possible. Én ezt megértem, de azt is le kell szögezni, hogy ez nem lehetséges. And now the majority in the UK actually wants to go back to the EU, and they will.
És most már a Nagy-Britannia többsége újra vissza akar térni az Európai Unióba, és vissza is fog. I would be very glad if that happens, and I know it will happen within the next 10-15 years anyway. És én nagyon boldog leszek, ha ez megtörténik. Véleményem szerint a következő 10-15 éven belül ez megvalósul. So, and I will celebrate that with a lot of conservative friends in the UK who also as conservatives said, no, look, we cannot have this as basis for conservatism. És akkor majd együtt fogok ünnepelni nagyon sok brit konzervatív barátommal, akik már akkor is mondták, hogy ez, mármint a nosztalgia nem lehet a konzervativizmus alapja. It's a dead end, and we need to go forward. Ez egy zsákutca, és nekünk meg előre kell menni. Yeah, that's good what you're doing. You're pushing me a little bit, that's all right. Jó nyomod, hogy egy kicsit gyorsabban tolod előre a diákat, és... So, I think this is obvious. Szerintem ez egyébként egyértelmű. As I said before, if this guy doesn't jump, he has a problem. Ugye, ha belegondolod, megnéztek ezt a képet, ha a fickó nem ugrik, akkor bajban van. So, but let me also be clear on this one. De szögezzük le a következőt is. This doesn't work. Ez sem működik. And you can see that because of this, we can see even in the Netherlands, which used to be a very liberal country, we see an enormous backslide, also politically. És ezt egyébként, aki ismeri a holland belpolitikai helyzetet, az jól láthatja, hogy Hollandia, ami egyébként egy kifejezetten progresszív ország volt, most egy visszafelé a konzervativizmus irányába ható állapotot, illetve folyamatot él meg. If there would be elections today, ha ma tartanák a választást, in the Netherlands, Mr. Wilders will get 1/3 of the votes. Hollandiában, akkor Wilders úr az egyharmadát megkapná a szavazatoknak. Which is absolutely unprecedented. Ami példanélküli dolog lenne. The last time parties in the Netherlands got like 50 seats is like in the 1980s. Utoljára 50 parlamenti mandátumot egy párt még a 1950-es években tudott szerezni. And that were the Christian Democrats. Azok egyébként a kereszténydemokraták voltak, csak mondom. Who now have 8 seats. Most azoknak kb. 8 székük. So, or was it 5? De lehet, csak 5. So, now then, I'm at the point of Christian Democrats. Említettem a kereszténydemokratákat. So, here's the problem that I see with traditional Christian democracy. Beszéljünk akkor arról, hogy milyen problémákat látok a tradicionális, hagyományos keresztény demokráciában. I'm talking about the German CDU. Például a német CDU-ról beszélek. I think they just proved my point by appointing Mrs. Ursula von der Leyen as their Spitzenkandidat. Szerintem bebizonyítják az én igazamat azzal, hogy Ursula von der Leyen lesz a Spitzenkandidát. Csúcsjelölt? Igen, szabad magyar fordítás. Yeah, so basically, like, let's just stick with the system as it is. Ennek a lényege az, hogy csináljuk mindent, ragaszkodjunk ahhoz a rendszerhez, ahogy most áll, csináljunk mindent úgy, ahogy eddig. Yes, it doesn't work for most people, but that doesn't matter. We should stick with the system as it is. Igaz, hogy a legtöbb embernek ez így nem felel meg, de nem baj, mi azért ragaszkodjunk a rendszerhez, ahogy van. So, I don't believe that that's the future of Christian democracy. Szerintem nem ez a keresztény demokrácia jövője. And the election results prove it. És a választás eredménye egyébként bizonyítja is ezt. So, mind you, the CDU tehát ne felejtjük, hogy a CDU would now only get like 29% in Germany if there would be elections today. And you think that's a lot. No, it's not. A CDU, ha most lennének a választások Németországban, kb. 29%-ot szerezne, és erre az esetleg gondolhatja valaki, hogy az sok. Nem sok. The German government is a total disaster. A német kormány egy totális katasztrófa. And still, they only managed to stay right 29% of the vote.
És ennek ellenére, hogy a mostani kormány egy katasztrófa, a CDU akkor is csak egy ilyen 29%. 20 years ago, they would have like almost to 50% of the vote in this kind of situation. Ha ugyanilyen gyenge kormány ellen kellett volna fellépni az 50-es években, akkor 50% fölött lett volna a szavazat. The future of Christian democracy cannot be the keeping stick to the interests of baby boomers. Nem lehet az a kereszténydemokrácia jövője, hogy csak képviseljük a baby boomer generáció érdekeit, és ennyi, ez a mi dolgunk. So, what then? Akkor viszont mi legyen? So there are certain things that we all agree on as Christian Democrats and conservatives. Van néhány dolog, amiben egyetértünk mi kereszténydemokraták és konzervatívok. Life, family, community. Élet, család, közösség. If you say this is not important, you're still a nice human being, of course, but you're not a Christian Democrat or conservative. Ha valaki ezekre azt mondja, hogy ezek nem fontos dolgok, akkor attól még lehet egy nagyon kedves ember, de az biztos, hogy nem kereszténydemokrata és nem konzervatív. So that is clear. So there we have a starting point for the future. Tehát ez egyértelműen a kiindulási alapunk lehet a jövőre nézve. So now this, where are they based on? And this basis is the point that we go deep and then we jump from there. Ugye mi az alap kiindulási pont? Ugye azt kell elképzelni, hogy mi az, amilyen mélyre jutottunk, és onnan hogyan tudunk fölfelé haladni. Human dignity is our trampoline. A mi trampolinunk, a mi ugródeszkánk az az emberi méltóság. So this is the basis Ez az alap. of human dignity. Tehát az emberi méltóság az alap. And we cannot go deeper than this. Ennél mélyebbre nem lehet visszamenni, ennél alapabb dologot nem találunk. So it's very clear. We cannot go deeper than this. Tehát egyértelmű, hogy ennél mélyebbre ásni nem tudunk. And this is the source, the basis of our human dignity. Ez a forrása és az alapja az ember méltóságnak. That God became man. Hogy az Isten emberré vált. And then we move forward from there. És innen lépünk tovább. Because we all know that, well, not everybody is a Christian. Mert azt mindannyian tudjuk, hogy nem mindenki keresztény. So, what the Pope here says is very clear. Human dignity is the same for all human beings. When I trample on the dignity of another, I am trampling on my own. Ugye ez az idézet a pápától nagyon fontos, aki azt mondta, hogy az emberi méltóság az ugyanaz minden emberi lény számára. Amikor valaki másnak a méltóságára taposok, akkor a sajátomra taposok. So, this is also clear. Ez is egyértelmű. This is something we all can understand. Ezt mindannyian meg tudjuk érteni. So, it's also the basis of the EU. És emiatt lesz ez az EU jogrendjének is az alapja. So, the whole EU agrees with this. Ezzel az egész világ egyetért, az egész EU legalábbis egyetért ezzel az állítással. It's a sine qua non. It's the basis of everything. Ez a sine qua non, tehát ami nélkül nem létezik semmi más. So, while Christianity is the foundation of human dignity, it's still something that is inclusive. Bár az emberi méltóság, illetve a kereszténység alapja az emberi méltóság, és az mégis rendkívül inkluzív, mindenkire vonatkozik. So, and here you can see the core of a future for Christian democracy and conservatism. Ezáltal láthatjuk a keresztény demokrácia és a konzervativizmus jövőjének az alapját, a magját. And then we also have a proper place for tradition. És megvan a megfelelő helye a tradíciónak is. Because it is not my idea to just ditch tradition as such. That would be a bit silly. Nem szabad a tradíciókat kidobni, az utaság lenne. I'm not a progressive. Nem vagyok progresszív. And I wouldn't be here. És nem is tennék ilyet. But the traditionalism is not a very helpful concept, but tradition, we need it. Tehát a tradicionalizmus az nem annyira hatékony koncepció, vagy segítőkész koncepció, de a tradíció maga, az igen, az fontos. People need to be anchored. Kell, hogy legyen valami horgony, ami az élethez köt bennünket.
It is precisely the lack of anchor that drives people from the one extreme to the other. Aki nincs lehorgonyozva az életbe, a valóságba, az egyik szélsőségtől a másikig leng ide-oda. But this anchor also needs to be anchored into something. Viszont a horgonynak az a természet, hogy annak valamiben bele kell kapaszkodnia, tehát valahol tartania kell. And that's human dignity. És ez pedig nem más, mint az emberi méltóság. So, if we look to this, Mr. Orbán always emphasizes Hungary and community against the EU. It's a bit silly. Ezért mondom azt, hogy amikor Orbán úr úgy fogalmaz, hogy Magyarország egy közösség, és az EU ellen van, szerintem az egy kissé... Because it's not about which bureaucrat goes over what. Mert itt nem arról van szó, hogy melyik bürokrata mond mit. And whether the bureaucrats in Brussels are more or less corrupt than the bureaucrats in Hungary. Vagy hogy a brüsszeli bürokraták korruptabbak-e, mint a magyar bürokraták. Or at the local level. Vagy akár a helyi bürokraták. It's about actually what values drive a community. Itt arról van szó inkább, hogy milyen értékeket képvisel egy adott közösség. So, I mean, a mafia is also a community. Mert hát ugye mondhatjuk, a maffia is egy közösség. And it's not the type of community you want, okay? De nem olyan fajta közösség, aminek a részei akarunk lenni. So, you see the point. Értitek, mire célzom? Tehát közösség önmagában az nem. And again, nationalism Vagy a nacionalizmus. is pointless if the values of the nation or the values of the government of the nation are basically not there. A nacionalizmusnak is ugye nincs értelme, hogyha annak az adott nemzet, náció kormányának az értékei nincsenek meg. And you're living in this. És ti ezt tudjátok, mert ebbe éltek. So easy talking for me. Úgyhogy én most könnyen beszélek. So, this is a logical, we're going to the end, so don't worry. Ne aggódjatok, már közeledünk a végéhez. So, you can see this, you know, this is very logical, but it's important to also say that human dignity is not individualistic. It's in itself relational. Azért azt is fontos leszögezni, hogy az emberi méltóság az nem individualisztikus, tehát nem csak egyéni, egyedi dolog, hanem emberi kapcsolati jellegű. So, and that's precisely the problem of progressivism. És pont ez a gond egyébként a progresszivizmussal. It is inherently contradictory. Egyfajta belső ellentmondást feszíti. So, individualism, if you think about the environment in which we need community, we need cooperation, we cannot fix that on the basis of individualism. Mert ugye a progresszivizmus nagymértékben individualista, ugyanakkor, ha megnézzük a klíma, illetve a környezetvédelem problematikáját, ha individualista vagy és csak magaddal törődsz, nem tudod védeni a környezetet eléggé, mert az csak közösségben lehet. So I'm talking with people in the green movement in the Netherlands and they're starting to understand this. Egyébként beszélgetésben vagyok hollandiai zöld mozgalmi tagokkal, és ők kezdik már érteni ezt a problematikát. So this also shows that you can make your points even in very different environments. Ami azt is mutatja, hogy egy nagyon más jellegű hallgatóság előtt is meg tudod védeni az álláspontodat. So this is a real basis for society. Tehát ez a valódi alapja az a társadalomnak. So it can look very softy message, human dignity. Persze lehet ezt ilyen nagyon puhá, vagy lágyan megfogalmazni is. But if you don't have it, it's a problem. De ha nincs meg ez az alapérték, akkor gond van. If there's no respect for human dignity, you end up here. Ha nincs az emberi méltóságnak tisztelete, akkor ide lyukadunk ki. So, what is it? It is this. You can see, van szó erről. it is a bit of a summary. Ez egy kis összefoglaló itt. And it is also helpful to have a bridge with people who have very different political leanings. És egyébként az emberi méltóság arra is alkalmas, hogy hidat teremtsen olyan emberek között, akik nagyon más politikai irányultságúak. In Europe, in
our national parliaments, most of our national parliaments, you need to be able to cooperate with others. Európában az egyes nemzeti parlamentekben muszáj, hogy együtt tudj működni másokkal. Mr. Brenner just told me about this meeting you had in Bruges, about, with the MPs from all of Europe. And then you need to cooperate, right? I mean, and also with the leftists and Greens and all that. Brenner úr nemrég mesélt nekem arról a találkozójáról, ahol Brüsszben vagy Brüggében nagyon különféle politikai irányultságú emberekkel beszélt, és kellett együttműködnie. And if you are anchored in human dignity, you can be confident. És hogyha horgonyod az emberi méltóság, You can be confident. azzal magabiztosan tudsz föllépni. So, again, we can build bridges in this way. Ezzel az emberi méltóságból kiindulva tudunk hidakat építeni. We don't need to hate people from outside Europe to be conservative. Nem kell, ahhoz, hogy valaki konzervatív legyen, nem kell utálni azt, aki Európán kívüli. Except when there's Chinese, apparently. Kivéve a kínai, úgy látszik. It's funny this, huh? De ez elég vicces ez a helyzet, nem? A tiszta abszurd. So apparently on the one hand, if the Muslims come from Syria, it's a problem, but when they come from Bangladesh, it's not a problem. Úgy tűnik, hogy ha Szíriából jönnek a muzulmánok, akkor az gond, de ha Bangladesből, akkor egyszerre már nem gond. Somebody will need to explain me. Ezt valaki egyszer majd magyarázza el nekem, hogy ez hogy lehetséges. Anyway, we don't need to hate people from outside Europe to be conservative. Tehát nem ahhoz, hogy konzervatívak legyünk, arra nincs arra szükség, hogy utáljuk az Európán kívülieket. We don't need to basically have this idea that we can go back to a white Europe of the past to be conservative. És ahhoz, hogy konzervatívok legyünk, az se kell, hogy vissza akarjunk térni a fehér Európához. We can be inclusive Lehetünk inkluzívak, bevonók, and conservative. és együttesen konzervatívok. No. Let me say that better. Nem, hadd fogalmazza meg még jobban ezt. Because we are conservative and based on human dignity, we are inclusive. Mivel, hogy konzervatívok vagyunk, és az emberi méltóságra alapozzuk a nézetrendszerünket, ezért vagyunk inkluzívak. We don't need to subdivide everybody in a little subgroup. Nem kell az embereket újabb és újabb apró csoportokra felosztogatni. What the progressives want us to do. A progresszívek ezt akarják, hogy ezt csináljuk. Yeah, the logic of that is also beyond me. Egyébként ennek a logikája, mármint a progresszívok logikája szintén olyan, amit nem tudok felfogni. So, that's the point. Tehát ez a lényeg. With this, we are in line with now and the challenges of now. Az emberi méltóság koncepcióra építve a mai világ kihívásainak meg tudunk felelni. Egy hullámhosszon vagyunk a mai világban. A lot of conservatives think that if you are dealing with climate change, oh, you are a progressive. Sok konzervatív gondolja azt, hogy ha valaki sokat foglalkozik a klíma problémával, akkor biztos az egy progresszív. But that's not true. De ez nem igaz. Not need to be in any case. Legalábbis nem kell, hogy igaz legyen. So, this is one of our publications, by the way, Egyébként ez is a mi egyik kiadványunk. as you can see. Láthatjátok is. So, this is a very obvious thing. Now let me finalize with this. Ez egy tök egyértelmű nyilvánvaló dolog, úgyhogy hadd beszéljek el még egy kicsit. And then to the last slide. Illetve hadd lépjek tovább a következő diára. So, this is a message that I give everywhere. Ezt az üzenetet mindig igyekszem közvetíteni mindenhol. So whether I'm in Sweden, I'm in Hungary, or when I'm in Bulgaria next week, Akár Svédországban, akár Magyarországon, akár a jövő héten, ugye Bulgáriában megyek. this is a core message. Ez az alap mag üzenet. We don't believe in hope. We can basically all go home and, leave it to the bad guys. Ha nem hiszünk a reményben, akkor nyugodtan haza is mehetünk, hagyjuk rá a rossz emberekre, hadd intézzék a világ dolgait. And I understand that you need a lot of hope. És jól tudom, hogy itt nektek nagyon sok reményre van szükségetek. But the only thing I can say about this is you're not alone in this. Viszont azt elmondhatom nektek, hogy nem vagytok egyedül. We're in this together. Együtt vagyunk ebben. And that's where I close.
És ezzel fogom zárni az előadásomat.